Are you sweet Hollywood? The bad cop said, oh you're the good. I'm addicted to your shame on me. Hollywood News Agency. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Ez itt a Hollywood Hírügynökség, és beszéljünk egy kicsit a magyar filmekről. Mi van? Nem tudom, mi az Isten történt, de Százhalombatta teljesen elsötétült. A keleti régiók már Facebookon se válaszolnak, és az egész... Potyognak! Ja, magyar filmek, toljuk neki. És mielőtt bevágunk, igen, a magyar filmek magyarságáról fogunk most beszélni. Abszolút nem fel csak aspektusuk alapján értékelni filmeket, de azt tudni, hogy a magyar filmek nagy művészeti múltra tekintenek vissza, és nagyon erős, stabil, kulturális jegyeik vannak, úgyhogy ilyen szempontból a magyarságukról beszéljünk most. Sokszor sok embernek mondtam már, hogy nem igazán szeretek magyar filmekkel foglalkozni, nem igazán szeretném őket kiértékelni, mert nem igazán érzem velük a kapcsolatot. Viszont ez abszolút magyarázatra szorul, mert végül is kulturálisan sokkal több kapcsolatomnak kéne lennie egy magyar filmmel, mint egy amerikaival. Ez viszont nem így van. A helyzet az, hogy felcseperedésem során két fajta magyar filmmel találkoztam. Az egyik fajta az ilyen fantasztikus földi csodák voltak, mint a Üvegtigris széria, meg a Valami Amerika széria, meg a többi ilyen habkönnyű komédia, amik mindig zavartak egy kicsit. Minden elismerendő humorfaktoruk mellett számomra az jött le, hogy ezek a filmek a saját proliságukon röhögnek. És ezt egy kicsit sértőnek tartottam mindig is, minden esetre nem tudtam vele azonosulni abszolút. A másik pedig a magasztos művészfilm volt, ami, és ez egy vélemény, amit részint a mai napig tartok, nem igazán szeretné, hogy te megnézd. Nem is az, hogy nem szeretné, hanem nem igazán érdekli, hogy te érted, élvezed vagy végignézed-e. Az igazi fordulat a tehén történetében az 5,5. órában jön el, amikor... Én ebben sose láttam a követendő jó indulatot. Így viszont én nagyon sok ideig távol maradtam a magyar filmektől, annak ellenére, hogy dőltek be az ajtón ablakon, mint a Részeg Mikulás, és voltak tiszteletre méltó kivételek is. De aztán jött a Kontroll. Számomra az abszolút etalon magyar film. Azért lettem instant szerelmes a Kontrollban, mert egyik fent említett kategóriába se sorolja be magát. Fogyasztható volt, bevonzott és hozzám beszélt. Nem a proliságát, hanem a kreativitását és a finom kulturális hangulatát ragadta meg a magyar létnek. Nézhető volt és szerethető volt minden művészeti indítatása és büdzsé megszorítása mellett és ellenére is. A Kontroll nem az, hogy magyar film, hanem számomra elismerendően, szerethetően, megtisztelően magyar. Ennél a felfogásnál horgonyoztam le igazából, és itt vagyok ma is. Most, hogy jönnek a nagyobb költségvetésű és több figyelmet generáló filmalapos filmek, újult lelkesedéssel keresem bennük a Kontroll kvalitásait. Elengedve az abszolút igényt, hogy egy amerikai kaliberű vagy látványvilágú filmet lássunk, én többek közt nyilván mindig azt keresem egy ilyen alkotásban, hogy jól magyar-e. Minden megszorítása ellenére jól reprezentálja-e, jól táplálkozik-e abból a kultúrkörből, amiből kinőtt. Hasonlóan mondjuk egy amerikai filmnél, ahol Quentin Tarantinót tisztelem, Michael Bay pedig bekaphatja. Szóval itt vannak nekünk ezek a filmalapos filmek, és kétségtelen, hogy vannak jobb megmozdulások, és vannak olyan megmozdulások, amiket pár éven belül nem lehet majd felvállalni a világ előtt. Sziasztok, cuki fiúk! Hát nem humorosz, mikor valaki meleg? Nem! És remélhetőleg a következő felsérülésettől nem hetero leszel, hanem társadalmilag felvállalható! És most eljött egy újabb ilyen filmalapos film hozzánk, ami nem csak díjnyertes, hanem egy felvillanyozóan érzékeny és érdekes kulturális tudatosságot mutat. Szóval, mivel a mai amerikai filmünket a címe miatt nem vagyok hajlandó feldolgozni, címfordítók, végeztem veletek, jó? Ennyi, és ne tovább, ti szemenszögelt verbál terrorista szarházi népség! Jöjjön hát a mai magyar alkotás, a Fehér Isten. A történet szerint emberi főhősünk Lili elvált szülők gyermeke, aki anyja nyári elutazása miatt kutyájával együtt apjánál kényszerül lakni. Apja Daniel nem tűri meg a Hagel nevezetű keverék kutyát a lakásban, és utcára rakja Lili legnagyobb elkeseredésére. Hagel kalandja innen folyamatos borzalmakon keresztül halad előre, embertől emberhez menekülve alakul át házi ebből vérszomjas harci kutyává. Végül egy menhelyre kerülve ki tudja szabadítani magát együtt több száz kutyatársával, és egy kvázi kutyafelkelést szerveznek a városban. Lili pedig mindeközben mindent feladva keresi kedvencét, és kérdésé válik, mire megtalálják egymást Hagellel, lesz-e esélyük újra egy oldalon állni. Oké, kezdjük a történet finom szimbolikájával. A kutyák és az emberek konfliktusa nyilvánvalóan a társadalmilag elnyomottak és az elnyomó kapcsolatának dinamikáját mutatja be, és ezen a téren a film nagyon finom. Ahelyett, hogy a film agyonverne az üzenetével, érted már! Nem teljesen választja le a kutyákat az emberi társadalomról, hanem az integrált részévé teszi őket, és így a fellázadásuk
megérthetőbb, tragikusabb és sokkal árnyaltabb. Példakép egy-két pontján a filmnek egyik vagy másik emberi karaktere megemlíti, hogy a nem tisztán magyar, tehát korcs kutyákat be kell regisztrálni, és külön adót kell utánuk fizetni. Kemény üzenet, viszont a film mégse helyez rá túlságosan nagy hangsúlyt, megadja neked, hogy ha akarsz, gondolkozz el ezen. Úgy általában azt kell, hogy mondjam, hogy a társadalmi narratíva, amire ez a film nagy részében épül, nagyon ízlésesen van tálalva. De nézzük, milyen a tálalás technológiája. Ura! A zene egy csomószor agresszívan tolakodik előre, hogy erőltessen egy-két élményt. Érzed már! És az utószinkroni is néha kicsit mellé beszél. Az operatőri munkánál viszont már más a helyzet, Rév Marcell abszolút igényes munkájára egy szavam se lehet, bár azt nem értem, hogy miért nem szereti a statívot. Mit tett ellened vagy családod ellen a statív? You raped her! You murdered her! You killed her children! Mert hogyha elfogadjuk, hogy a kamera a néző szeme, akkor egy csomószor indokolt a remegés, például mondjuk egy akcióhelyzetben, vagy egy parahelyzetben, de ezek az emberek néha csak kávét főznek. Egy cukorral kérem, vagy kettővel! Abszolút szubjektív vélemény, nekem sok volt a remegés. Viszont a kreatív alapkoncepció és a tudatos megvalósítása se érne semmit, hogyha a két oldalon álló szereplők, Lily és Hagel nem lennének nagyon jók. És itt van a film egyik legnagyobb problémája számomra. Lily, a főhőslány élvezhetetlenül rossz volt. Igen, látom, hogy mindenki habzószájjal fiesztázik az alakítása miatt, nekem egyszerűen nem működött. Az első dolog, hogy úgy mondja ki minden egyes mondatát, mint egy lófarkas Clint Eastwood. You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk? Száraz, érzelmentes, westernesen poros. Pont mint egy 10 éves lány szokott lenni. És tisztában vagyok vele, hogy valószínűleg ez egy rendezői döntés volt, nem Sota Zsófi színészi képességei, de számomra ez egyszerűen csak mű volt, lelketlen és kilógóan rezignált. És ez gond, mert a film erőteljesen arra épít, hogy Lily szimpatikus nekünk. De nem igazán szán időt arra, hogy ki is dolgozza Zsófi karakterét, annyit tudunk meg róla, hogy mindenki őt rugdossa és trombitál. És csak, hogy egy szemtelenül áthallásos kijelentéssel éljek, csak azért, mert sok nagy rugdos egy kicsit, még nem feltétlenül a kicsinek van igaza. A film többé-kevésbé nyitva hagyja a kérdést, hogy vajon Lily tényleg egy áldozat-e, akivel kegyetlenkedik mindenki, a tanára, meg az apja, meg az anyja, meg mindenki más, vagy csak egy mindenki életét megkeserítő kis szennyláda. Komolyan, simán lehet, hogy ő tényleg egy kis elviselhetetlen zavka, aki tör, zúz, lop, csal és trombitál. És persze, hogy a film az ellenkezőjét sugallja, de nem igazán támasztja alá, csak sugallja, és ebben a teljesen eldönthetetlen helyzetben van a főszereplőnk, aki folyamatosan úgy beszél, mint egy életunt hentes. Jaj, vér, ne, vér, jaj, ne. Szóval ez van, az ő karaktere számomra nem igazán volt átélhető, megismerhető, megszerethető, és talán esetleg az is segített volna, ha nem kell végignéznünk kétszer, hogy átöltözik. Egy kislány. Kétszer. Viszont van egy másik fő karakterünk is, Hagel a kutya, aki fantasztikus. Két kutya, Luke és Buddy alakították a számkivetett Ebet, és én ilyet még nem láttam. És csak hogy tiszta legyen, ti tudjátok, hogy hogyan vélekedek a gyerekszínészekről. Na most az állatszínészek egy fél fokkal vannak csak lejjebb az utálat létrán. Valahogy bármilyen film élvezetéből ki tud dobni az, hogyha látom, hogy egy állat így átnéz a kamerán túlra a trénerére. Gondoljatok bele, hogyha egy emberi színész is így működne. Luke. Én vagyok az apád. Nem mintha képzett színészeknek kéne lenniük, de valahogy azért mégiscsak megtöri a filmélményt. Na most ez a két kutya fenomenális volt. Éltek, meglepődtek, improvizáltak, átalakultak, fejlődtek, érzelmeket éltek át, és úgy általában egy mélyebb színészi alakítást hoztak, mint maga Lily. Fucking fact! És számomra ez volt a film kulcsa. Egy borzalmas, érzelmes, fájó, brutális kalandot éltünk át úgy, hogy egy kutyával azonosultunk. És itt volt a kutya... Rohadt életben! Itt volt a film legnagyobb erőssége. Szóval ez van, egy kreatív, érdekes alapkoncepció és remek üzenet, tudatos, de néhol nekem problémás technikai megvalósításokkal, egy szárazkorú emberi szereplővel és egy remek rétegelt állatival. Mi billenti végérvényesen a jó irányába számomra ezt a filmet? Egyrészt a kutyapokalipszis. Igen, az! Azt hittétek, hogy nem vállalják be, de bevált. Azt hittétek, hogy nem vállalják be? Azt hittétek, hogy nem vállalják be? Én is azt hittem, hogy nem vállalják be, bevállal. Azt hittétek, hogy nem vállalják be, de bevállalták. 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 Kutyapokalipszis. Bevállalták, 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 bevállalták.
bevállalták. Lili áll a ház előtt, Hage jobbra húzza őt, balra van az apuka, zsebén súgja, menj oda. De nehéz a trombitatásra, egy szép napos délelőtt. Lili áll a válaszra várva, hát ha valaki meghágeli őt, meghágeli őt. Kutyapokalipszis, kutyapokalipszis! Teljesen indokolatlan, fúj, nem, kész! Szóval, a Falkával forgatott snittek egyszerűen fenomenálisak. Igen, nem tudsz ráparancsolni 100 kutyára, hogy együtt rohanjanak egy irányba, és ne bulizzanak, mint az állatok. Ez van Falkaban, buliban, kész. Igen, példátlanul röhelyes gondolat, hogy 15 perc alatt kiürítették egész Budapestet. Ettől függetlenül fenomenális jelenetek. Feszültek, izgalmasak, kutyapokaliptikusak. És a második nagy sorsdöntő pillanat a film vége. Nem fogom elrontani, de annyit mondok. Ez a lezárás megegyezik azzal a flagma mikrofonlejtéssel, amit egy olyan underground rapper követ el, aki éppen egy 64 soros improvizált reptámadást intézett ellenfele ellen, és egy anyázós viccel zárta le. Boom! Magyarok! Magyar filmművészet! Magyar filmművészet! Magyar filmművészet! Képviseltetik. Szóval ez alapján szeretnék most értékelni. Hát srácok, ez a film jó. Nem fantasztikusan, hibátlanul, példátlanul jó, mint ahogy a sok kritikus mondaná, legalábbis szerintem. Én egy erős okét adnék rá, ettől függetlenül, hogyha félre tudod tenni a szarkazmusodat, amit néha igen tisztesen félre kell tenni, akkor egy fantasztikusan mély, rétegelt, tartalmas élményben lesz részed. Ennek a filmnek a narratívája és az üzenete tényleg példátlan. Társaságnak én a kutyádat javasolnám, hogy legyen kitől mit tanulnia. Ül. Fogyasztásra pedig egy jó kis marhát kérnék. Tök mindegy melyik, annyira incsiklandozom. Nos, erről ennyit, viszont van egy nagyon-nagyon fontos hírünk ezen a héten. Sikerült leszervezni, hogy végre újra elmehessünk együtt moziba. Június 25-én, tehát másfél hét múlva szerdán meg tudjuk nézni premier előtt csak mi, csak nekünk az új Transformers filmet. Ne fogjátok vissza a lelkesedést! Tudom, hogy Transformers, de direkt választottam ezt. Az eddigi élmények azt mutatják, hogy amikor együtt nézünk valamit, akkor hogyha jó, akkor arról jó beszélni, de ha rossz, akkor rohadt jól lehet együtt röhögni, úgyhogy emiatt választottam a Transformers-t, nagyon jó lesz. Szóval 25-e szerda este 7-kor lesz az esemény, Facebookon fogom posztolni, hogy mikor lehet jegyet venni, valószínűleg jövő kett környékén lesz már megvásárolható a helyjegy. Remélem, hogy minél többen eljöttök, lassan vége van ugye a szezonnak, elérkezett lassan a lezárás ideje, és ezért jó lenne még egyszer együtt mozizni. Minden infót Facebookon fogok posztolni, de előtte még lenne egy napi kérdésünk, nektek melyik a kedvenc magyar filmetek és miért? És megint csak úgy beszélek magyar filmről, hogy az egyik aspektusáról, tehát nektek melyik film miért kellemesen magyar? Mi az a kulturális aspektus, amit jól, tisztesen dolgoz fel? Hagyjatok a válaszokat odalent, vagy Facebookon, vagy Twitteren. Én Szirmai Gergely voltam, jövő héten újra találkozunk. Let the dogs out. Let the dogs out. Let the dogs out.